Üdvözlet a Fókusz csoport! Fókusz csoport! Ez az, ki segített minket! Nem lehet elszabadulni ettől a vírustól, mert egyszerűen nincsenek hírek, amiről be lehetne számolni. Sajnálom. De segítünk! Egy szomorú, sivár és kilátástalan élet karanténba ragadtál? Segítünk neked, felsorolunk 100 dolgot, amit csinálsz egy karanténban. Kezdjük hal! Tudod, mindig vannak a dolgok, amit így halogat az ember, halogat, de aztán nincs sose ideje rá, sose talál rá időt, úgyhogy itt van a lehetőség például egy új hobbit keres. De valószínűleg csak az lesz, hogy még a régit is abba hagyod, mert már nincs annyi ideje az embernek, értem. Telefonálhatsz régi barátokkal, de valószínűleg aki rád ír, még azt is csak leszíneled, szóval... Bepótolhatsz egy klasszikus sorozatot, amit már nagyon régóta meg akartál nézni. De esélyesebb, hogy csak a jó barátokat fogod megint újra nézni. Századjára is. Nem kell gymbe menni, tényleg sportolhatsz otthon is. De valószínűleg csak a Comedy Centrát benyomod majd, és akkor azt nézed, az chipset zabálsz közben. Például a Big Bang Theory-t. Bepótolhatsz könyveket, amit már régóta mindig ott volt, hogy el kéne olvasni, és most végre bepótolhatod őket. Esélyesebb, hogy csak az Instát fogod frissítgetni 5 percenként, hogy hát van valami új sztori. Nem lesz. Főleg nem érdekes, mindegy. Megtanulhatsz egy hangszeren. Megtanulhatsz programozni. Megtanulhatsz fotózni. Megtanulhatsz mondjuk animálni. Megtanulhatsz egy új nyelvet, vagy legalábbis elkezdheted. Tényleg az interneten szinte mindent meg lehet tanulni. Mindenre van valami tutoriál. Úgyhogy majd fölmész és keresel egy tutoriált a YouTube-on, és valószínűleg csak az lesz a vége, hogy hajnali 3-ig YouTube-ozol, és azt se tudod, hogy hol kezdted. Akkor kapcsolod ki a gépet, amikor rájössz, hogy ezt a YouTube videót már 5-ödjére látod. Nézhetnél 6 lépés videókat. Tudom, hogy nem láttad még mindet, és pedig a régiek is nagyon jó. De valószínűleg inkább Dancsót fogsz nézni. Valljuk be. Több időt tölthetsz a szeretteiddel. Tényleg, ez a remek alkalom, hogy több időt tölts a szeretteiddel. Persze valószínűleg csak kirakod Insta story-ban, hogy micsoda family time van, aztán nyomogatod tovább a telefont, és majd amikor már késő lesz, akkor azon gondolkozol, hogy megvolt a lehetőséged, hogy időt tölts velük. De már akkor késő. Elkezdhetsz írni egy novellát. Mindig is akartál írni egy novellát, és itt a lehetőség, csak le kell ülni és elkezdeni. De valószínűbb, hogy csak a Twitteren fogsz ilyen felháborodott posztokat írogatni, meg ilyen dolgokat, hogy mi történt veled a buszon, hogy milyen vicces volt. Coolnak számít, ezt ne aggódj, tényleg. Megtanulhatsz főzni, de valószínűleg csak rendelsz majd egy pizzát, azt le van tudva. Egy rengeteg film, amit tudod, hogy már rég látnod kellett volna, és itt a lehetőség, hogy leülj és megnézd. De valószínűleg végül csak a telefonodat fogod nyomkodni egész este. Szexelhetsz a pároddal. Be vagytok zárva, szexeljetek. Persze esélyes, hogy csak megnéztek 3 sorozat epizódot, ezt elalszatok a negyediknek a felénél. Vagy nagyon jó. Társasjátékozhattok valami királytársassal. És rájöhetsz, hogy a társasjáték az mennyit fejlődött az elmúlt évtizedekben, de valószínűleg csak rizikózni, monopolizni, scrabble-ezni fogtok. Internetnek tudjátok, minden nagyon jó. Új zenéket fedezhetsz fel. Elmehetsz a YouTube-ra, a Wikipedia-ra, a Spotify-ra, de ehhez valószínűleg csak ugyanazokat a zenéket fogod hallgatni, amit még gimiben, és ugatsz arra, hogy a mai zenék azok már nem az igazi. Felhívhatod az anyukád, az apukád, a nagymamád, a nagypapád, unokatestvéred, felhívhatod őket, hogy hogy vannak. Fel is veszed a telefon, de aztán látod, hogy várjál, csak még jött egy értesítés Instára, azt megnézem mi. 4 óra eltelt. Most már később van, már nem, már majd holnap hívom fel. Nincsen barátod, vagy barátnőd. Tudjátok, mire jó még az internet, hogy felmehetsz 1000 honlapra, és felszedhetsz valakit. Vagy legalábbis eljuthatok addig, hogy találkozzatok. De hát ez mégis csak csalódás lett belőle, meg minden. Úgyhogy valószínűleg csak nézel egy kis pornót és siránkozol. Már tényleg nem tudod, mit csináljál, de ott a párod. Kipróbáltok új szex dolgokat, amit sosem próbáltatok még ki. Itt a lehetőség. BDSM, szerepjáték, édes hármas. Csak egy embert kell szerezni. Aki nem vírusos. Vagy csoportszex. Jó, max 100 főig. De aztán lehet, hogy csak sima szex lesz belőle, amiben még nyögni sem mertek, nehogy a szomszéd holtsüket 80 éves néni felé lennél. Vagy szakíthatsz a seggfej barátoddal. Tényleg. 1000 jel van arra, hogy ez nem fog működni, de hát mindig húzza az ember. Itt az idő, hogy szakíts a seggfej barátoddal. De valószínűleg még te fogsz bocsánatot kérni a végén, úgyhogy. Szakíthatsz az emberrel, akit amúgy is állandóan megcsalsz.
miért jártok még? Itt az idő, hogy te legyél az erősebb, és azt mondd, köszönöm, nekem ebből több nem kell. Magam is egy seggfejbunkó fasz vagyok, már állandóan megcsallok. De valószínűleg a karantén ideje alatt is megtalálod a módját, hogy tovább csalt, szóltak mindig. Ezt már többször gondoltad, utána nézze, hogy kell egészségesen étkezni. Nem is sok idő. Megtehetnéd, de valószínűleg csak még hízni is fogsz még a karantén idejét, szóval. Még jobb ötlet! Leszokhatsz a cigiről. Itt az idő, hogy leszokj a cigiről. Tényleg. Úgyis azt mondod, hogy bármikor letudnék, ha akarnék, csak aztán senki se akar soha, mert olyan jó dolog, csomó pénzt kibaszni arra, ami utána meg fog ölni. De itt az idő, hogy leszokj a cigiről. Stressz, tudod, ez az egész karantén, úgyhogy inkább csak még többet szívsz, és átállsz a napi két dobozra. Leszokhatsz az alkoholról. Úgyis be vannak zárva a kocsmák, itt az alkalom, hogy egy kicsit kipróbáld, meddig bírod ki pianért. De valószínűleg csak még többet iszol majd otthon. Vagy, másik ötlet, átgondolhatod, hogy hogy legyen a hobbid a munkád. Hogy amit legjobban szeretsz csinálni, hogy tudnád azt csinálni munkaként. Nem tűnik úgy, mint egy boldog élet, nem? De aztán rájössz, hogy ez igazából kurva sok munka, úgyhogy jó az, ami van, igazából. Már csak pár évtizedes nyugdíj, ha még lesz. Jó, igen, van, aki abból él, amit én hobbiként csinálok, de hát legyünk reálisak, meg amúgy is itt a hitel, úgyhogy. Összegyűjtheted a régi ruháidat, amit már egy éve nem vettél fel, azt már biztos, hogy többet nem fogod. Nem fogod többet felvenni, és aztán majd eladományozhatod őket. Nem. Inkább még rendelsz online egy csomót, főleg mert a korona kuponnal most 5% kedvezmény van, úgyhogy. Megpróbálod mentálisan rendbe rakni magad. Magadban is el kell kezdeni a változást, és akkor úgy tudnak mások segíteni rajtad, nem? És ennek úgy utána néz az ember, és elhatározod el, azért ez egy karantén, inkább csak még jobban belesüljesz majd a depresszióba és az önsajnálat mocsarába. Hogyha te rendben vagy, akkor segíthetsz valakinek. Tudom, történt vele pár rossz dolog, de hát azt mutatja, hogy tök jó van. Nem baj, ez a hív, beszéljetek, hogy hogy van, és támogasd egy kicsit, nem? Ez tök jó. Felhívni, majd ráírok, vagy Mizu valamikor messengeren, vagy holnap hagyjál. Tudod, azok a régi barátokkal, akiket tök jól elbeszélgetsz mindig, és mindig beszéljétek, hogy majd legyen valami. Ha ez az egész dolog lemegy, akkor találkozunk már. Itt van egy esemény, megcsináltam 3 hónap múlva, akkor biztos mindenki ráér. Mit szóltam? Majd megcsinálja. Van ott még 10 másik ember, valaki csak csinál valamikor. Nem? Azért csak fogunk még találkozni, mint meghalunk. Nem? Fejlesztheted magad. Lehet, hogy egy csomó dolgot találsz, amivel fejlesztheted az életed, a munkád, hobbid. De igen, ez igazából az egy energiabefektetés, úgyhogy inkább csak nyafogsz egy kicsit, hogy ez a világ rossz irányba változott, nem tudod már tartani a tempót. Ez a hozzáállás minden nappal egyre jobban megnyugtat majd. Mindig késő elkezdeni, nem? Végre bepótolhatod a Breaking Bad-et. Sokat hallottad, hogy nagyon jó sorozat, de valószínűleg csak nézed majd a Trash TV-sókat, azt mondván, hogy csak iróniából nézed. Te okosabb vagy, de te csak szórakozásból nézed trash-eket, de... És csak azt nézel igazából, szóval, de én jobb ember vagyok, csak szoktam néha, voltam a moziban tavaly, szóval. Kibékülhetsz egy barátoddal. Nem, mind is vesztünk össze, már nem is emlékszem. Te aztán rájössz, hogy hát ő volt a szemét igazából, biztos, hogy ő volt, és ő is tudja, hogy ő volt, úgyhogy majd ő rád ír. Majd ha bocsánatot kér. Ki vagy te, hogy lenyeld a büszkeségen. Tervezd meg az utazást, a következő utazást, nyárra, őszre, mindegy. De igen, aztán meg kéne szervezni, meg utána nézni, meg nem valószínűleg csak az, hogy az utolsó pillanatban lementek egy wellness hétvégére majd. Az is jó. Vagy egy hétre Balatonra. Igaz, hogy abból a pénzből egy nagyon érdekes külföldi utazás is kijött volna, de ebben most ne gondoljunk be. Mindig mondtad, hogy te jobban tudnád, mint ez az összes hülye youtuber. Itt van, itt a lehetőség, egy telefonon is föl lehet venni, és el lehet indítani ezt a YouTube csatornát, de valószínűleg csak a WatchMojo videókat fogsz nézni, mert épp kidobta, mindegy. Elkezdhetsz egy konzolon, vagy számítógépen egy igényes jó játékot, sztoria van, vagy valami mobát már régóta meg akartál tanulni, de valószínűleg csak ilyen agysorvasztó pay-to-win játékkal fogsz játszani a telefonon, amiben percenként bedob kb. 2 reklámot. Évek óta együtt vagytok a páratokkal, mert mindkettőtöknek munkája van, úgyhogy akár csinálhatnátok egy gyereket, úgyis már régóta tervezitek, karantén után, úgyis valószínűleg 9 hónap múlva egy csomó gyerek születik, lehet karantén gyerek. De aztán igen, még lesz jövőre ez a cucc, meg még nincs ez, meg az, meg az még nem tuti, majd. Még van pár jó évünk, még budizni akarok, mert minden tökéletes lesz. És biztos, hogy lesz olyan, minden tökéletes lesz, majd akkor. Lesz olyan. Biztos lesz olyan. Úgyis egy csomót veszekedtek róla,
hogy végre te magad is utána nézhetsz a politikának több forrásból. Hogy kezdjem ezt az egészet el? Úgyhogy jó lesz az, amit még a szüleimben én neveltek, az a politikai nézet. Jó lesz azért nyugdíjas koromig, majd én is jól belenevelem a gyerekembe. Így kell politikai pártot választani, nem? Interneten rengeteg hely van, hogyha mondjuk nem egyedül vagy karanténban, akkor még gyakorolhatok is valami, vagy egy kicsit jobban kommunikálj az emberekkel. Ez gyakorlatilag megtanít csajozni is. Kicsit pozitívabb legyen a kisugárzáson. Fölveted magad videóra, megnézheted, hogy mi a jó, mi a nem. Kielemezheted magad, egy csomót tanulhatnál. Ez is egy csomó idő. Inkább incel leszek, és mindenért a nőket hibáztatom. Igen. Leszokhatsz az okostelefonozásról. Állandóan ott van a kezedben. Szokd le róla. Ragd le egy fél órára, és rá se néz. És aztán az lesz, hogy lefekszem aludni, viszem a telefont, csak beállítok egy ébresztőt, és aztán hopp, még eltelt 5 óra, és még mindig az ágyban nyomkodom. Hoppá! Elkezdheted szervezni, hogy kiköltöz. Úgyis mindig ki akartál költözni, nem tetszik a munkád, kicsit körül akarsz nézni a világba, de ez egy tök félelmetes dolog. Vagy elkezdheted szervezni, hogy hazaköltöz. Most már igazából körülnéztél, már pénzed is van, meg mindig is haza akartál jönni, de akkor hogy lehetne ilyen magas lóról ugatni az otthoniaknak? Mindig is azt hitted, hogy te milyen jó vagy orális szexben, de nem biztos, úgyhogy kereshetsz valakit, akivel ezt gyakorolhatod. Valaki, akivel szívesen gyakorolnád, lehet, hogy ő is gyakorolná veled, úgyhogy ezt meg lehet tanulni, mert mindenki azt hiszi, hogy ő a legjobb, de hát ez ritkán van így valójában. Láthatod végre a sörösöd. De igazából csak az lesz belőle, hogy csapkodott, hogy az igazi férfina. Nagy kő alatt lakik a nagy kígyó. Árnyékban nőnek a nagy ugor. Vagy remek alkalom, jelentkezhetsz új munkákra. Munkamellett erre nem volt idő, frissíted az önéletrajzod, és elküldöd egy rakáshelyen, ami tetszik. Na, hopp, már vége is van a karanténnak, és inkább elbaszol még jó pár évet ott. Feliratkozhatsz a Fókus csoportra. Na, megvárom. De valószínűleg még lájkolni se fogod a videót, szóval. Rohadjám. Érdeklődhetsz a szülők iránt. Megkérdezheted a véleményét egy témába, vagy hogy meséljen. Igen, és akkor lehet, hogy lesz valami új rálátásod a dolgokra. A nagyszülőkkel lehet beszélgetni. Igen. Azon kívül, hogy hogy vannak. Helyett csak valószínűleg megkérdezed, hogy hogy vannak, jó van, nem kaptátok még meg a vírust, jó van, akkor majd beszélünk. Majd akkor talizunk. Vagy fordítva, ha szülő vagy, érdeklődhetsz a gyereked iránt. Mindig azt mondod, hogy ezek a mai fiatalok, mutassa meg, mi ez a TikTok. Lehet, hogy tök jó. Mutassa meg, mit néz a YouTube-on. Milyen játékkal játszik. Lehet, hogyha beleinvestálnál 5 percnél többet, és nem csak azt látnád, amit a médiában a többi boomer megír, akkor lehet, hogy rájönnél, hogy ez nem is az ördögtől való dolog, és az új dolgok nem feltétlenül rosszak. Múltkor is olvastam, hogy Amerikában valaki meghalt emiatt meg emiatt, és közben köze volt ehhez meg ehhez, úgyhogy régen minden jobb volt. Vagy csinálsz egy 100-as listát, de aztán 60-70 körül rájössz, hogy már így is túl hosszú lenne a videóhoz, úgyhogy abba hagyod. És mi a fordulat a videóban? Azt, hogy... Nem. Több rétege van. Hogy lett? Az életem egy hazugság. De hát lehet, hogy nem lesz karantén, úgyhogy nem kell ilyenekkel szarakodnod. Ja. Élj tovább az életed, ahogy eddig. Olyan jó volt eddig is. Ja. Olyan faszán bevált. Thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all